Na most ez a videó nem biztos, hogy fenn fog maradni a csatornán, mint tudjuk politikailag milyen idők vannak, mik történnek az országban. Ez egy elég kétoldalú videó lesz egy a napokban meghalt személyről, akit Vajna Andrásnak vagy a nemzetközileg ismertebb nevén Andrew G. Vajnának hívtak. Előre is el szeretnék tekinteni minden nem ide illő gyűlölködéstől, mert tudom, hogy az embernek volt egy erősen negatív oldala is, főleg a mai politikai helyzet miatt. Egy-két ember vagy éppen oldal Facebookon például túllőtt egy célon, amivel szerintem éppen az ellenkezőjét bizonygatja, mint amit eddig képviselt. Vajnának az elmúlt éveit szerintem jól ismeri mindenki, és kimondottan egy negatív személy lett ezekben az időkben, legalábbis itthon Magyarországon, és nem is lepődök meg, hogy sokan így emlékeznek most is emiatt rá. Ám ez az élete utolsó szakasza volt, ezt ne feledjük. Igazából ebben a videóban szeretném kifejteni, hogy miért is volt szerintem egyszerre negatív és pozitív figura is élete egyes szakaszában az öreg Vajna papa. És bár lehet utálni, abszolút megértem, aki a politikai helyzet miatt, a mai politikai helyzet miatt utálja őt, azonban egy dolgot ne felejtsetek el. Utáljuk a kormányt a döntéseik miatt, ebből tökéletesen egyetértek, és utáljuk Vajnát, mert szerepe volt a mostani kormány fellépéseiben. De ennek a kormánynak az egyetlen egy tagja Andy Vajna volt, aki tehetségéből ért el valamit, amiért megdolgozott. Ugyanis 2009-ig bezárólag filmproducer volt Hollywoodban, tehát külföldön évtizedekig épített egy karriert és világszínvonalú előadásokba jutott el, amit ugye nagyon kevesen mondhatnak el. És ami rajta kívül gyakorlatilag egy Fideszhez kapcsolódó emberre sem igaz, de talán még az sem, hogy volt saját pénzük, amit maguknak kerestek. Tehát, mint tudjátok, Andy Vajna, Vajna András néven született, még a II. Világháború utolsó szakaszában Budapesten. A kommunista elnyomásban élő Magyarországon nőtt egyébként fel a Rákosi diktatúra alatt és után, legalábbis egészen 1956-ig. Abban az évben ugye itthon Magyarországon kitört a szabadságharc, az 56-os, ami után közel gyakorlatilag 1 millió ember hagyta el az országot, köztük Vajna és családja is. Ezekben az időkben mondjuk nem volt meglepő a kivándorlás, legalábbis addig, amíg Viktor példaképe Kádár Jancsi bácsi engedte. Vajnának szüleitől jó ideig távol kellett élnie, akkor 12 évesen, ugyanis csak Amerikában tudtak újra egymásra találni. Az érdekes az egészben, hogy mind szülei, mind maga Vajna papa is úgy jutott ki Amerikába, hogy se ismerőse nem volt ott, angolul pedig egyáltalán nem beszéltek. Vajna élete legnagyobb pozitív eredményeit Amerikában érte egyébként el. Los Angelesben élt sokáig, és ott is járta az egyetemet Kaliforniába. Az egyetem mai neve egyébként UCLA, vagyis University of California Los Angeles, így hát viszonylag szerencsés volt ebből a szempontból, hogy kijutott. Bár ugyan az egyetemet nem végezte el, de ezen felindulásból egy saját stúdiót hozott létre, ami gyakorlatilag életének az alapköve volt. Volt egy szerencsétlen síbalesete még a 60-as évek végén, ahol eltörte a lábát, amit 9 hónapig nem tudtak megműteni, így egy elég hosszú felépülési időre volt ez miatt szüksége. Viszont a szerencsétlensége után rámosolygott a szerencse is, ugyanis volt egy gyerekkori barátja, aki egy hollywoodi cégeknél parókákkal foglalkozott, őt úgy hívták, hogy Koltai Róbert. Vajna az ezt követő években lelépett Amerikából, Hongkongba, Kínához tartozó Metropolisba azért, hogy beindítsa a saját paróka bizniszét. Fénykorában ez a paróka és fodrász biznisz több mint 4000 embert foglalkoztatott, több mint 4000-et. Gyakorlatilag egy elég nagy vállalkozást kezdett a világ egyik legnagyobb városában. Ám a filmes karrierje valójában ezután kezdett el beindulni. A 75-ös Cannes Filmfesztiválon találkozott a libanoni születésű Mario Kassarral, aki gyakorlatilag a mai napig aktív, mint filmproducer. Innentől kezdve több szerencsének köszönhetően gyakorlatilag részt vett az Evita, a Dread Bureau, a Schwarzenegger-es Total Recall, vagy éppen a Stallone-os Rambo filmek producerelésében, a legtöbben mondjuk Kassarral közösen. És akkor itt álljunk meg egy pillanatra. Tudom, hogy Andynek egy nagyon negatív felhangja is van, amire hamarosan kitérek. De a 75-ös Cannes Filmfesztivál és az 1990-es évek vége között gyakorlatilag egy olyan karriert futott be, amit kevesen tudtak, nemhogy magyarként, de néhány hollywoodi producer sem tudott. Ez vitathatatlan, hogy az ember ebben az időben kimondottan hozzátett a nagy hollywoodi szintű filmiparhoz is. Nyilván könnyebb dolga volt azzal, hogy az államokba járhatott, tapasztalatokat szerzett, és nyilván sokan itthon, akit érdekelne a filmművészet, és magyar, attól meg szívesen járna mondjuk oda egyetemre, ami kimondottan a filmművészetre épül. Ezt itthon az emberek nagyja nem teheti meg, mert nevetségesen drága egy-egy amerikai egyetem, nem kimondottan filmművészet, hanem akármelyik. Higgyétek el, annó utána néztem alsó hangon évi $10,000. Viszont ez az ember ezzel a kis segítséggel elérte az üzleti érzékével, hogy eljusson addig, hogy Schwarzival vagy Stallonnal forgathasson együtt. Bár az is igaz, hogy ő egy producer volt, és a producer nem magáért a filmért felelős, hanem a film körüli úgy bármiért.
Ennek ellenére én maximálisan megemelem a kalapomat az 1975-ös és a 90-es évek vége közti Andy Vajna előtt, akárki akármit mond, életének legsikeresebb időszaka volt, amiért akkor megdolgozott. A dolgok mondjuk itt kezdenek kissé negatívabb irányba bonyolódni. Volt egy ügye még a 80-as évekből Kassárral közösen, ahol nem fizettek be adót egy eladott cégük után, amiért elég komoly büntetést kapott Vajna. Ez az ügy 2001-ben zárult le, és az eredeti árnak a tizedét, de még így is több millió dollárt kellett visszafizetni ezek után adócsalás miatt. A 2000-es évek után aztán egyre többet volt Vajna Magyarországon, és több céget is alapított. Az egyik ilyen egy animációval foglalkozott cég a Digic Pictures volt, ami a mai napig aktív. A Digicről annyit érdemes tudni, hogy több mai komolyabb videójátékhoz vagy filmhez készítenek animációs átvezetőket, például a League of Legendshez. És hogy ezt honnan is tudom? Nos, a Digicnél van egy barátom, akivel hamarosan az animációkról szeretnék egy live-ot tartani, mert hihetetlenül érdekesnek tartom a munkáját. Vajnának végül aztán több rossz filmje is volt, köztük az Én a Kém, a Terminátor megváltás, vagy éppen a Sarah Connor krónikái Terminátor sorozat. Egyébként részt vett pár magyar filmben is, mint a Szabadság szerelem, illetve több komolyabb, de nagyon gyengén sikerült magyar filmhez is adott tanácsokat a direktornak, sőt a Freedom's Fury című dokumentumfilmben például Lucy Liu-val és Tarantinoval együtt volt producer. Élete legnegatívabb szakasza pedig egyértelműen az utolsó 10 éve volt. 2009-ben rákot állapítottak meg nála, ami szerintem bárkinél egy mentális sok lenne. Valószínűleg aztán üzleti szándékból 2011-ben Orbán Viktor kinevezte őt kormánybiztosnak, gyakorlatilag egy miniszterelnöki szintű személyé lett így kinevezve. Elméletileg emiatt miniszteri fizetést is kapott, bár nem teljesen biztos, mivel ugye nem volt köze az országgyűléshez. Ezután gyakorlatilag részese volt Orbán Viktor menetelésének, amit a magyarokkal művelt. Lényegében egy segédje volt Orbánnak, csak több pénzzel, kevesebb felelősséggel. Ez addig folytatódott, amíg 2015-től kezdve szépen lassan felvásárolt minden médiát, amit tudott. Területi újság, mainstream újság, kis tévécsatorna, nagy tévécsatorna, internetes újság, lényegében mindent. Gyakorlatilag a mai magyar médiának az egy része Andy Vajna kezében van. Az ő közreműködésével megépítették a saját bejáratú politikailag elfogult köztévét és agymosó médiát. Mert hogy Vajnái volt halálá napjai például a TV2, az Echo TV és személyes leggyűlöletebb tévém a Spieler, ami miatt nem tudok Real Madrid meccset nézni sem, csak streamen, legalább mondjuk az angol. Viszont az élete legszomorúbb része szerintem maga a felesége volt, Timike. Én nem tudom, mit gondolt Vajna, de nyilván nem a szerelemről, hanem a státuszszimbólumról szólt az egész, de valahol meg is érthető. Megtörve volt, betegen, mégis maximálisan erősnek kellett magát mutatnia, szüksége volt ehhez valakire még. Összességében így nincs mit szépíteni, így kapcsolati szinten Vajna egy sugar daddy volt. Most nem megyek bele, hogy ez valójában miért volt jó, miért volt nem jó, mindenki tudja, hogy van negatív és pozitív oldala is ennek a sugar daddy státusznak. Így hát elvette feleségül azt a Palácsik Tíme a modell kisasszonyt, akit korábbról, mint Damu Roland felesége lehetett ismerni. Véleményem szerint tipikus aranyásó típus Timike. Lehet, hogy mondjuk nem járt volna jobban Palvinnal se. Gyakorlatilag nyílt titok volt, hogy Timike a pénzt akarja onnan, kétségtelenül. Igazából ez az igazán szomorú, hogy az ember halála után konkrétan több mém született Timikéről, mint részvét nyilvánítás Vajnáról. Valahol megérthető, de valahol mégsem. Nem mondom, hogy jó ember volt, mert gyakorlatilag véleményem szerint segítkezett tönkretenni az országunkat. De szerintem inkább kapcsolati szinten az utolsó idejét akart ez az ember megszépíteni magának, a Timikés afférrel legalábbis, mert nyilván nem szerelmet keresett, amikor Timikét elvette, hanem valami random libát, aki jól néz ki. Timike meg annó hipsterkedett azzal, hogy mennyire szereti Andy papát. Hát akkor a szeretettel volt kedvenc sugar daddy-ja iránt, hogy simán körbejárta a világot a pénzéből, más férfiakkal lötyögött a pénzéből, kutyát sétáltatott Los Angelesbe a pénzéből, stb. Timikéről még volt egy hír pont most Andy halálának a napján is, hogy mégpedig kockahasú férfiakat lájkolgatott Instán valamiért, közben a férje halálhírére pedig nem is igazán reagált. Összefoglalva, rohadtul elítélem Timikét ezért, nyilván voltak de Vajna utolsó 10 évét is el kell, hogy ítéljem. Viszont az vitathatatlan, hogy ez az ember nagyon sok dolgot letett az asztalra. Ha csak a mai Magyarországot nézem, akkor nem volt jó ember, viszont sikeres volt filmművészetek kapcsán, amit én teljes mértékben el tudok ismerni. Nagyon sokan a Fidesz miatt utálják, vagy utálták Vajnát, viszont gondoljatok bele, hogy ezen kívül nem volt feltétlenül rossz ember, és életét tekintve jóval többet tett, és tehetségesebb volt, mint bármelyik fideszes társa valaha is volt és lesz. Nyilván ennek ellenére voltak balhéi az utolsó 10 évében, kezdve akár a kaszinós botránytól. Az utóbbi 10 évében egy olyan üzletember típus volt, amit úgy unblock minden ember elítélne, aki kicsit is jó hiszemű. Fényűzés, mások megvesztegetése, stb.
amit úgy általában egy üzletember csinálna, erre rátesz egy lapáttal, ami után Orbán egy csatlósa is lett. Tehát ezzel a videóban nem azt mondom, hogy jó ember volt, vagy bármi, vagy esetleg rossz, vagy bármi, vagy hogy aki utálja amiatt, amiben részt vett, változzon meg a véleménye. Nem feltétlenül kell, de örömtáncot járni azért, mert meghalt, kissé szánalmas, amíg a fake tévék gyászolják, nem lehetne egyszerűen úgy tenni, mint ő minden menne tovább. Az emberrel elvesztettünk egy annó nagynevű filmproducert, de nem oldja meg azt a problémát, ami Magyarországon van, az, hogy meghalt. Egyáltalán nem.